चैतन्यदेवम् श्री राधा कृष्ण पदान् साधना ललिता श्री विशाखान्वितांश्च श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद कुंज बिहारी गोपी जानवल्लभा गिरिवरधारी गोपी जानवल्लभा गिरिवरधारी यशोदनन्दना व्रजजनरञ्जना यशोदनन्दना व्रजजनरञ्जना यमुनातीरावनाचारी यमुनातीरावनाचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जानवल्लभा गिरिवरधारी गोपी जानवल्लभा गिरिवरधारी यशोदनन्दना व्रजजनरञ्जना यशोदनन्दना व्रजजनरञ्जना यशोदनन्दना व्रजजनरञ्जना यशोदानन्दन व्रजजनरञ्जना यमुनातीरावनाचारी यमुनातीरावनाचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी Hare Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hey Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Lakshmi Nṛsimha, Jaya Lakshmi Nṛsimha, Lakshmi Nṛsimha, Jaya Lakshmi Nṛsimha. Jaya Nṛsimha Dev, Jaya Nṛsimha Dev, Nṛsimha Dev, Jaya Nṛsimha Dev. Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj, Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada. Hey Nitai Gaura Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura Hari Bol. Jai Shri Lakshmi Nṛsimha Bhagavan ki, Shri Prahlad Maharaj ki, Srila Prabhupada ki, Jai Nitai Gaur Premanande, Hari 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 Bol. Hare Krishna. Can you hear me at the back? Hátul lehet hallani? Yes, yes, I have seen some hands up there. Good, good. So, may I ask you to come even closer? Meg lehet kérni titeket, hogy gyertek még közelebb. Vaishnavis, there are two empty lines or rows down there. A Matajiknál van 2 üres sor előrébb. And Prabhus, all of you who are sitting on chairs, just come closer with your chairs. És a prabhuk, akik széken ültök, gyertek közelebb a székkel együtt. Okay. Vaishnavis also, if you would like to come closer with your chairs, just come close. Matajik, ti is, hogyha szeretnétek a széketekkel közelebb jönni, akkor gyertek közelebb. So that I don't feel alone, abandoned. Ugye, ne érezzem magam így elhagyatva és magányosan. So,
Can you see the verse? Látjátok a verset? Okay, good. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Śrī Pralāduvaca. Tat sadhu manye asuravarya dehinam. Tat sadhu manye suravarya dehinam. Sada samudvigna dhiyam asatgrahat. Sada samudvigna dhiyam asatgrahat. Hitva atma patam griham andakupam. Hitvatma patam griham andakupam. Vanam gata yat harim ashrayeta. Vanam gato yad harim ashrayeta. Śrī Pralāduvaca. Tat sadhu manye suravarya dehinam. Sada samudvigna dhyāma sadgrahat. Hitvatma patam grihamandakupam. Vanam gato yad harim ashrayeta. Śrī Pralāduvaca. Tat sadhu manye suravarya dehinam. Sada samudvigna dhyāma sadgrahat. Hitvatma patam grihamandakupam. Vanam gato yad harim ashrayeta. Prabhus. Prabhuk. Tat sadhu manye suravarya dehinam. Sada samudvigna sadgrahat. Hitvatma patam grihamandakupam. Manoghato yat harimashrayeta. Tat sadhu manye suravarya dehinam. Sada samudvigna dhyāma sadgrahat. Hitvatma patam grihamandakupam. Manam gato yad harimashrayeta. Vaishnavis. Tat sadhu manye suravarya dehinam. Sada samudvigna dhyāma sadgrahat. Hitvatma patam grihamandakupam. Manam gato yad harimashrayeta. One more. One more. Még valaki?
Shri Prahladuvacha. Prahlad Maharaj replied. Prahlad Maharaj válaszolt. Tat, that. Azt. Sadhu. Very good or the best part of life. Nagyon jó, vagyis az élet lényege. Manye. I think. Gondolom. Asuravarya. O king of the Asuras. Ó asszurák királya. Dehinam. Of persons who have accepted the material body. Azoknak, akik anyagi testbe kerültek. Sada. Always. Mindig. Samudvigna. Full of anxieties. Aggodalmakkal teli. Dhyam. Whose intelligence. Akiknek az értelme. Asadgrahat. Because of accepting the temporary body or bodily relations as real. Mert az ideiglenes testet, vagy a test alapján létező kapcsolatokat valódinak tekintik. Hitva. Giving up. Feladva. Atmapatam. The place where spiritual culture or self-realization is stopped. Azt a helyet, ahol nincs lelki kultúra, vagy önmegvalósítás. Griham, the bodily concept of life or household life. Testi életfelfogás, vagyis családi élet. Andakupam, which is nothing but a blind well. Ami nem más, mint egy kiszáradt kút. Vanam, to the forest. Az erdőbe. Gataha, going. Menni. Yat, which. Ami. Harim, the Supreme Personality of Godhead. Az Istenség legfelsőbb személyisége. Ashrayeta, may take shelter of. Menedéket kereshet nála. Translation by His Divine Grace, Srila Prabhupada. Prahlad Maharaj replied, O best of the Asuras, king of the demons, as far as I have learned from my spiritual master, any person who has accepted a temporary body and temporary household life is certainly embarrassed by anxiety because of having fallen in a dark well where there is no water but only suffering. One should give up this position and go to the forest, Vana. More clearly, one should go to Vrindavan, where only Krishna consciousness is prevalent, and should thus take shelter of the Supreme Personality of Godhead. Prahlad Maharaj így válaszolt. Ó legkiválóbb asszura, démonok fejedelme! Lelki tanítómesteremtől azt hallottam, hogy aki elfogadott egy átmeneti testet és egy átmeneti családi életet, azt minden bizonnyal aggodalmak gyötrik, mert egy sötét kútba esett, amelyben nincs víz, csupán szenvedés. Az embernek hátat kell fordítania ennek, s az erdőbe vannak kell vonulnia. Vrindávanba kell tehát mennie, ahol mindent a Krishna tudat itatja át, s ott oltalmat kell keresnie az Istenség legfelsőbb személyiségénél.
Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. Hiranyakashipu thought that Prahlad, being nothing but a small boy with no actual experience, might reply with something pleasing, but nothing practical. Prahlad Maharaj, however, being an exalted devotee, had acquired all the qualities of education. Yasyasti bhaktir bhagavatya kinchana sarvai gunaistatra samasate sura harava bhaktasya kuto mahadguna manoratena sati davato bahi. One who has unflinching devotional faith in Krishna consistently manifests all the good qualities of Krishna and the demigods. However, he who has no devotion to the Supreme Personality of Godhead has no good qualifications, because he is engaged by mental concoction in material existence, which is the external feature of the Lord. Bhagavatam 5:18-12. So-called educated philosophers and scientists who are simply on the mental platform cannot distinguish between what is actually sat, eternal, and what is asat, temporary. The Vedic injunction is asatoma jyotirgama. Everyone should give up the platform of temporary existence and approach the eternal platform. The soul is eternal, and topics concerning the eternal soul are actually knowledge. Elsewhere it is said, apashyatam atmatatvam griheshu grihamedinam. Those who are attached to the bodily conception of life and who thus stick to life as a grihasta or householder on the platform of material sense enjoyment cannot see the welfare of the eternal soul. Prahlad Maharaj confirmed this by saying that if one wants success in life, he should immediately understand from the right sources what his self-interest is and how he should mold his life in spiritual consciousness. One should understand himself to be part and parcel of Krishna and thus completely take shelter of his lotus feet for guaranteed spiritual success. Everyone in the material world is in the bodily conception, struggling hard for existence, life after life. Prahlad Maharaj therefore recommended that to stop this material condition of repeated birth and death, one should go to the forest, vana. Magyarázat. Hiranyakasipu azt gondolta, hogy mivel Prahlad csak egy kisgyermek, akinek nincs igazán tapasztalata semmiről, valami kedves dolgot fog válaszolni, aminek nem sok haszna van. Prahlad Maharaj azonban nagy bakta volt, és tökéletes műveltségre tett szert. Yasyasti bhaktir bhagavatya kincsana sarvaj gunastatra samászate szurá, haráva bhaktasya kutó mahadguná, manoraténá sati dávató bahi. Aki rendíthetetlen odaadással hisz Krishnában, abban lassanként Krishna és a félistenek valamennyi jó tulajdonsága megmutatkozik. Akinek azonban nincsen odaadása az Istenség legfelsőbb személyisége iránt, annak nincsenek jó tulajdonságai, mert minden tettét az elmebeli spekuláció irányítja az anyagi létben, amely nem más, mint az Úr külső aspektusa. Bhagavatam 5.18-12. Az úgynevezett művelt filozófusok és tudósok, akik az elme szintjén állnak, nem képesek különbséget tenni a szat, az örökkévaló és az aszat, az átmeneti között. A védák utasítása az, hogy aszató má jyotirgama. Mindenkinek el kell hagynia az ideiglenes létezés síkját, és az örök lét síkja felé kell haladnia. A lélek örök és az örök lélekről szóló ismeretek alkotják a valódi tudást. Egy másik helyen az írások azt mondják, apasyatam átmatatvam grihésú griha médinám. Akik ragaszkodnak a testi életfelfogáshoz, és ahhoz, hogy grihasztaként, vagyis házasokként éljenek az anyagi érzékkielégítés síkján, azok nem látják, mi az örök lélek érdeke. Ezt erősítette meg Prahlad Maharaj, amikor azt mondta, hogy annak, aki sikert akar elérni az életben, azonnal a megfelelő forrásokhoz kell fordulnia, hogy megértse, mi a saját érdeke, és hogyan éljen lelki tudatban. Meg kell értenie, hogy ő Krishna szerves része, és így teljes menedéket kell kérnie az ő lótuszlábánál, hogy biztos legyen a számára a lelki siker. Az anyagi világban mindenki testi felfogásban él, és életről életre áldásharcot vív a létért.
Prahlād Mahārāj éppen ezért azt tanácsolta, hogy vonuljunk az erdőbe, Vana, és ezzel vessünk véget az ismétlődő születés és halál anyagi állapotának. In the Varnashram system, one first becomes a brahmachari, then a grihastha, a vanaprastha, and finally a sannyasi. Going to the forest means accepting vanaprastha life, which is between grihastha life and sannyas. As confirmed in the Vishnu Purana 389, Varnashramācaravata puruṣena parapumān Vishnur āradyate. By accepting the institution of Varna and Ashram, one can very easily elevate himself to the platform of worshipping Vishnu, the Supreme Personality of Godhead. Otherwise, if one remains in the bodily conception, one must rot within this material world, and his life will be a failure. Society must have divisions of Brahmana, Kshatriya, Vaishya, and Shudra, and for spiritual advancement, one should gradually develop as a brahmachari, grihastha, vanaprastha, and sannyasi. Prahlād Mahārāj recommended that his father accept vanaprastha life because as a grihastha, he was becoming increasingly demoniac due to bodily attachment. Prahlād recommended to his father that accepting vanaprastha life would be better than going deeper and deeper into grihamandakupam, the blind well of life as a grihastha. In our Krishna consciousness movement, we therefore invite all the elderly persons of the world to come to Vrindavan and stay there in retired life, making advancement in spiritual consciousness, Krishna consciousness. A varnásram rendszerben az ember először brahmacsári, majd grihaszta, később vánapraszta és végül szannyászi lesz. Az erdőbe vonulni annyit jelent, mint elfogadni a vánapraszta életet, amely a grihaszta élet és a szannyászi élet között van. A Vishnu Purana 3.8.9 megerősíti. Varnásramācaravata puruṣena parapumān Vishnur āradyate. A varna és ásram intézmény elfogadásával az ember nagyon könnyen felemelkedhet Vishnu, az Istenség legfelsőbb személyisége imádatának szintjére. Másképp, ha testi felfogásban marad, tovább kell szenvednie az anyagi világban, és élete sikertelenül ér véget. A társadalmat brahmanákra, ksatriákra, vaisjákra és súdrákra kell osztani, a lelki fejlődés érdekében pedig az embernek fokozatosan kell előrelépnie, mint brahmacsári, grihaszta, vánapraszta és szannyászi. Prahlād Mahārāj azt javasolta az apjának, hogy fogadja el a vánapraszta életet, mert testi ragaszkodása miatt grihasztaként csak egyre démonikusabbá válik. Prahlād azt mondta, hogy a vánapraszta élet elfogadása jobb, mint egyre mélyebbre és mélyebbre zuhanni a griham andakúpamban, a grihaszta élet kiszáradt kútjában. Krishna tudatos mozgalmunkban éppen ezért mi a világon minden idős embert hívunk, hogy jöjjön el Vrindávanba, éljen ott visszavonultan, és fejlődjön a lelki tudatban, a Krishna tudatban. Śrī Prahlād uvaca tat sadhu manye suravarya dehinam sada samudvegna diyama sadgrahāt hitvātma pátam grihamandakūpam vanam gatoya dharimāśrayeta. Prahlād Mahārāj replied, O best of the asuras, king of the demons, as far as I have learned from my spiritual master, any person who has accepted a temporary body and temporary household life is certainly embarrassed by anxiety because of having fallen in a dark well where there is no water but only suffering. One should give up this position and go to the forest, Vana. More clearly, one should go to Vrindavan, where only Krishna consciousness is prevalent, and should thus take shelter of the Supreme Personality of Godhead. Prahlād Mahārāj így válaszolt. Ó legkiválóbb aszura, démonok fejedelme! Lelki tanítómesteremtől azt hallottam, hogy aki elfogadott egy átmeneti testet és egy átmeneti családi életet, azt minden bizonnyal aggodalmak gyötrik, mert egy sötét kútba esett, amelyben nincs víz, csupán szenvedés. Az embernek hátat kell fordítania ennek, s az erdőbe Vana kell vonulnia. Vrindávanba kell tehát mennie, ahol mindent a Krishna tudat itat át, s ott oltalmat kell keresnie az Istenség legfelsőbb személyiségénél. Ama gyánatimirandhasya gyánanjana salakaya chakshurun militam yena tasmai Śrī Gurave namaha nama om Vishnu padaya Krishna prishthaya bhutale Śrīmate Bhakti Vedanta Swaminiti namine
Namaste Sarasvate Deve Gauravane Pracharine Nirvishesha Shunyavade Paschatya Deshatarine Jaya Śrī Nṛsimha Caturdaśī Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shrivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vancha kalpatarubhyascha kripa sindhubhya evacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Namo Vishnupadaya Krishna Prashnaya Bhutale Srimate Bhaktabhringa Govinda Swaminiti Namine. Hare Krishna. Again, I'm really happy that so many of us are here today. Nagyon örülök, hogy olyan sokan itt vagyunk ma. And I have seen quite a lot of senior devotees in the audience. És látok sok idős baktát a hallgatóságban. So I would like to beg for their blessings and mercy so that I can say something worthwhile. Szóval szeretnék könyörögni az áldásaikért és kegyükért, hogy valami megfelelőt tudjak mondani. And I seek for your permission to speak about this very exalted topic on Nṛsimha Caturdaśī festival. És kérem az engedélyeteket, hogy beszéljek erről a nagyon emelkedett témáról a Nṛsimha Caturdaśī fesztiválon. Hare Krishna. So, we all know the story of Nṛsimha Dev, Hiranyakashipu and Prahlād Maharaj. Mindannyian ismerjük Nṛsimha Dev, Hiranyakashipu és Prahlād Maharaj történetét. And we have heard it over and over again. Újra és újra hallottuk már. And this verse that we have just read, this is a very famous verse. És ez a vers, amit olvastunk, ez egy nagyon híres vers. Not only because it's in this pastime, but because there's another expression in it that we usually remember a lot. Nem csak azért, mert ebben a kettelésben van, hanem azért, mert van itt egy kifejezés, amire sokat emlékszünk. Who knows what that is? Ki tudja, mi az? One. Okay, what do you think what that is? Yeah, Grihamanda Kupam. Igen, Grihamanda Kupam. The deep, dark, dry well of family life. A grihaszta élet mély, sötét, kiszáradt kútja. So, we will be talking about that. Fogunk erről beszélni. A bit later. Kicsit később. We will get there. Majd odaérünk. Because I have a different concept of this Grihamanda Kupam. Mert nekem más a felfogásom erről a Grihamanda Kupamról. And not different from what Prahlād Maharaj's concept is. Nem más, mint Prahlād Maharajnak a felfogása. But the practical application and understanding of Grihamanda Kupam as a grihasta who is practicing Krishna consciousness should be a bit different. De egy grihaszta számára, aki a Krishna tudatot gyakorolja, ennek a Grihamanda Kupamnak a gyakorlati alkalmazása az kicsit más kell, hogy legyen. So, Srila Prabhupada in 74, he gave a class on Nṛsimha Caturdaśī. Srila Prabhupada 74-ben adott leckét Nṛsimha Caturdaśīn. And he started the class by saying that this pastime is about the conflict between theists and atheists. És azzal kezdte a leckét, hogy azt mondta, hogy ez a kettelés az ateisták és az ateisták közötti konfliktusról szól. So those who don't believe in God, they try to be like God. Azok, akik nem hisznek Istenben, próbálnak olyanok lenni, mint Isten. We know that there are those 6 opulences of Krishna. Tudjuk, hogy ott van Krishnának a 6 fensége. All of us, before Krishna consciousness, not now, but all of us were hankering for those, not 6, but at least 5 of those 6.
És mindannyian, mielőtt Krishna tudatba jöttünk, nem most, de mindannyian vágyakoztunk erre a 6 fenségre, vagy legalábbis 5-re közülük. We wanted to be powerful and strong and have all the knowledge and beauty, all those things we wanted. Akartunk hatalmasok lenni, és erősek, és minden szépséggel rendelkezni, és mindezeket a dolgokat szerettük volna. There was one thing we did not want. Egy dolog volt, amit nem szerettünk volna. Renunciation. A lemondás. So, but in the material world, it's not a matter of choice. De az anyagi világban ez nem választás kérdése. You will have to renounce everything. Mindenről le kell mondanod majd. Well, I will have to renounce everything also. Nekem is mindenről le kell majd mondanom. And usually people think that, okay, that will be sometime later. És általában az emberek úgy gondolkodnak, hogy persze majd valamikor később ez történik. Not now, Nem most, not today, nem ma, not tomorrow, nem holnap, not a year from now, nem egy év múlva, not a decade from now, nem 10 év múlva. sometime later. Hát majd valamikor. So, to wake us up, Krishna is giving us 3+1 things. És hogy felébresszen minket, Krishna ad nekünk 3+1 dolgot. Krishna gives sadhu, guru and shastra. Krishna adja a sadhu, gurut és sásztrát. Plus, if we do not wake up for these 3, then he gives another thing, that's suffering. És hogyha ez a 3 nem elég, hogy felébredjünk, akkor még egy dolgot ad, ami pedig a szenvedés. So there are 3 types of suffering that we have heard of. 3 szenvedés van, amiről hallottunk. Adhyatmika, adibautika and adidaivika klesha. Adhyatmika, adidajvika és adibautika klésa. Adhyatmika klesha is all those problems that are coming from our mind and our body. Az adhyatmika klésa azok a szenvedések, amik az elménkből és a testünkből származnak. Adibautika klesha is everything that all the other living entities are causing us. Az adibautika klésa az minden, amit a többi élőlény okoz nekünk. And adidaivika is, all the natural phenomenon like thunderstorms and earthquakes and all of these things. És adidajvika azok a természeti jelenségek vagy katasztrófák, mint mondjuk ilyen viharok vagy földrengések. And usually, here in Hungary, we don't have earthquakes. Általában itt Magyarországon nincsenek földrengések. Our thunderstorms are usually very limited and short. Általában a viharjaink is olyan gyengébbek és rövidebbek. Hungary is quite well protected from these natural things. Magyarország elég védett ezektől a természeti dolgoktól. But still, last year, it was such a severe drought that even Yamuna was not flowing here. De ennek ellenére tavaly például olyan nagy szárazság volt, hogy a Yamuna is kiszáradt itt. So, adidajvika is natural disasters and things like this. Szóval az adidajvika az természeti katasztrófák és hasonló dolgok. And if we do not recognize sadhu, guru and shastra, then we will just be suffering from all of these kleshas. És hogyha nem ismerjük fel, vagy nem ismerjük el a sadhu, guru, sásztrát, akkor csak mindezektől a klésáktól fogunk szenvedni. And still, if we do not understand that the material world is, as Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, it's not a place for gentlemen. És hogyha még mindig nem értjük, ahogy Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur mondta, hogy az anyagi világ nem egy úriember számára való hely, then Krishna will come. akkor Krishna jönni fog. Mrityu sarva haraschaham. I am all devouring death. Én vagyok a mindent elpusztító halál. So, eventually we will meet Krishna in one way or the other. Szóval végül így vagy úgy, de fogsz találkozni Krishnával. The question is, are we able to renounce all of these false identities before death comes? A kérdés az, hogy mindezeket a hamis azonosságokat fel tudod-e adni, vagy le tudsz-e róluk mondani, mielőtt jön a halál?
So Hiranyakashipu was a really great materialist. Hiranyakasipu egy nagyon nagyszerű materialista volt. He was a leader. Egy vezető volt. He had knowledge. Volt tudása. He had amazing willpower and renunciation. Nagyon csodálatra méltó akaratereje és lemondása volt. He just did not believe in God. Csak nem hitt Istenben. He wanted to become immortal. Halhatatlanná akart válni. We know the story. Ismerjük a történetet. So here the verse that we have just read, it's in the beginning of a chapter, only the 5th verse. Ez a vers, amit olvastunk, ez egy fejezet elején van, az 5. vers. So just before this, just as all good fathers do, Hiranyakashipu seeked for the best teacher. És éppen ezelőtt, mint ahogy minden jó apa, Hiranyakasipu megkereste a legjobb tanárt. So he went to Shukracharya. És elment Shukracharyahoz. And then Shukracharya had 2 sons. Shukracharyanak volt 2 fia. Shanda and Amarka. Shanda és Amarka. And they had a school. És nekik volt egy iskolájuk. So Hiranyakashipu thought, okay, Shukracharya is my spiritual master. Those are 2 sons, they have a school, let my son go to their school. És Hiranyakasipu gondolta, hogy Shukracharya a lelki tanítómesterem, a 2 fiának van egy iskolája, akkor hadd járjon oda a fiam. So Prahlad Maharaj went to school. Prahlad Maharaj iskolába járt. And then after some time, his father, as all fathers usually do, asked, what did you learn in school? És egy idő után az apja, hogy általában az apák szokták, megkérdezte tőle, hogy mit tanultál az iskolában. And Hiranyakashipu, as a really great materialist, thought that Prahlad Maharaj will speak about all of these interesting things. És Hiranyakasipu, mint egy nagyszerű materialista, azt gondolta, hogy Prahlad Maharaj majd ezekről az izgalmas, érdekes dolgokról fog beszélni. Like politics, politikáról, economic growth, a gazdasági növekedésről, sense enjoyment. Érzékélvezetről. But no, Prahlad Maharaj said this verse. De nem, Prahlad Maharaj ezt a verset mondta. That was the verse. Ez volt a vers. So Hiranyakashipu was not that pleased. Hiranyakasipu nem volt annyira elégedett. But he did not want to chastise Prahlad so much. De nem akarta olyan nagyon leszidni Prahládot. Because he's such a small boy, what does he know? Olyan pici kisfiú, mit tud ő? So the next verse says the following. Következő vers az így szól. Narada Muni continued. Narada Muni így folytatta. When Prahlad Maharaj spoke about the path of self-realization in devotional service, thus being faithful to the camp of his father's enemies, Hiranyakashipu, the king of the demons, heard Prahlad's words, and he laughingly said, "Thus is the intelligence of children spoiled by the words of the enemy." Amikor Prahlad Maharaj az odaadó szolgálat során elérhető önmegvalósítás útjáról beszélt, és így hűséges maradt apja ellenségeinek táborához, Hiranyakasipu, a démonok fejedelme, fia szavai hallatán felnevetett, s így szólt. Így szennyezik be a gyermekek értelmét az ellenség szavai. He did not like the education. Nem tetszett neki az oktatás. And then the next verse, what's the next verse? És a következő vers az mi? Hiranyakashipu advised his assistants. Hiranyakasipu így szólt szolgáihoz. My dear demons, give complete protection to this boy at the Gurukul, where he is instructed, so that his intelligence will not be further influenced by Vaishnavas, who may go there in disguise. Kedves démonok, biztosítsatok teljes védelmet a fiú számára a Gurukulában, ahol tanul, hogy értelmére ne legyenek még nagyobb hatással a vaisnavák, akik áruhában oda mehetnek. So he went there and wanted to change the Gurukul.
Szóval oda ment és meg akarta változtatni a gurukulát. He did not like the Gurukul, he wanted to change it. Nem tetszett neki, és meg akarta változtatni. And then Shanda and Amarka, they tried their best És aztán Sanda és Amarka megtették a tőlük telhető legjobbat, to pacify Hiranyakashipu. hogy megbékítsék Hiranyakasiput. And what did they teach? És mit tanítottak? So the Bhagavatam writes about two categories of things that they taught to Prahlāda Maharaj. Bhagavatam két kategóriát ír le, hogy mit tanítottak Prahlāda Maharajnak. Trivargasya and Chatushtayam. Trivargasya és Chatushtayam. Trivargasya means Dharma, Artha and Kama. A Trivargasya a Dharma, Artha és Kámát jelenti. They never taught moksha. Soha nem tanították a felszabadulást. They were teaching religiousness, they were teaching material wealth, how to get material wealth, and sense enjoyment. Tanítottak vallásosságot, azt, hogy lehet anyagi gazdagságra szert tenni, és érzékkielégítést. And then later on they taught Chatushtayam. Chatushtayam is diplomacy. És aztán később tanítottak neki Chatushtayamot, és az pedig a diplomácia. So they taught 4 things. Szóval 4 dolgot tanítottak. Sama, the process of pacifying someone. Ez a száma, az a folyamat, ahogy valakit meg lehet békíteni. Dana, the process of giving money in charity. A dána, hogy pénzt adunk adományba. Beda, the principle of dividing. Béda, az a megosztásnak az elve. Divide and conquer. Mindegy, oszd meg és uralkodj. And Danda, the principle of punishment. És a danda, az pedig a büntetés elve. So all of these things have been taught. Mindezeket tanították. And then Hiranyakashipu again spoke to his son. És aztán Hiranyakasipu újra beszélt a fiával, vagy beszélt neki. He again asked, what did you learn in school? Oh, my best of the asuras. És azt kérdezte, hogy asszurák legjobbika, mit tanultál az iskolában? And 22, that was what, okay, so Hiranyakashipu said, my dear Prahlāda, my dear son, O long live one, for so much time you have heard many things from your teachers, now please repeat to me whatever you think is the best of that knowledge. Hiranyakasipu így szólt, kedves Prahlādom, drága fiam, ó hosszú életű, sok idő eltelt, és sok mindenről hallottál tanáraitól. Kérlek, mondd el nekem most, mi a véleményed szerint, véleményed szerint mi a legjobb ennek a tudásnak. And then Prahlāda Maharaj did not think for long. És Prahlāda Maharaj nem gondolkozott sokáig. Śrī Prahlāda Uváca. Shravanam kirtanam Vishnu, smaranam padasevanam. He just said these verses. Csak elkezdte mondani ezeket a verseket. Now, Hiranyakashipu had a nervous breakdown. Hiranyakasipu idegösszeroppanást kapott. He had a panic attack. Pánikrohamot. What's happening in this Gurukul? Mi történik ebben a gurukulában? This is a mess. Ez egy káosz. Nothing is being taught as I wanted. Semmit sem úgy tanítanak, ahogy én akartam. He did not think that something happened in his family with Prahlāda. He thought that it was in the Gurukul. Egy pillanatig se gondolta azt, hogy az ő családjában történt valami a fiával, hanem azt gondolta, hogy a gurukulában történt. And we know what happened with him, or what happened with Prahlāda when he wasn't even born. De mi tudjuk, hogy mi történt Prahláddal, amikor még meg sem született. So Narada Muni went, and Narada Muni was preaching to Prahlāda while he was in the womb of his mother. Nárada Muni prédikált Prahládnak, amikor még az anyja méhében volt.
So Hiranyakashipu knew that education is the key. Szóval Hiranyakasipu tudta, hogy az oktatás a kulcs, But he wanted that education so that his son will be a perfect materialist. de olyan oktatást akart, hogy a fia egy tökéletes materialista legyen. So we have to focus on education also. Szóval nekünk is összpontosítanunk kell az oktatásra. We have to be really careful in our Gurukul also. A mi gurukulánkban is nagyon óvatosnak kell lennünk. So that we teach the subjects according to how Srila Prabhupada wanted. Hogy úgy tanítsuk a tantárgyakat, ahogy Srila Prabhupada akarta. And to teach subjects that Srila Prabhupada wanted to be taught. És hogy olyan tantárgyakat tanítsunk, amit Srila Prabhupada akart. Of course, we have our limitations because of the national curriculum and the Hungarian laws. Persze vannak korlátaink a nemzeti alaptanterv és a magyar törvények miatt. But this is just really important for us that education and Gurukul is for the betterment of the spiritual welfare of the devotees or the children. De ez nagyon fontos számunkra, hogy az oktatás az a gyerekeknek a lelki felemelkedését szolgálja. So that they can become better human beings when they leave the Gurukul. Hogy jobb emberi lények legyenek, amikor elhagyják a gurukulát. That they will be able to show all those good qualities that are expected from devotees. És hogy be tudják mutatni mindazokat a jó tulajdonságokat, amiket elvárnak a baktáktól. And all of us who have the opportunity to have our children in the Gurukul, we have to be really thankful for that. És mindannyian, akiknek megvan a lehetőségünk, hogy a gyerekeink gurukulába járjanak, nagyon hálásnak kell lennünk ezért. And just one really important thing. És csak egy nagyon fontos dolog. That whatever we teach, it should be in connection with Krishna. Hogy bármit tanítunk, az kapcsolatban kell, hogy legyen Krishnával. Yeah, well, it's not that easy. Hát ez nem olyan könnyű. But just one example that I've just heard recently. Csak egy példa, amit nemrég hallottam. And I'm pointing that way because that's where the Gurukul is. Azért mutatok arra, mert ott van a gurukula. So there was a chemistry test just recently. Volt egy kémia dolgozat nemrég. And the teacher, is the teacher here? És a tanár, itt a tanár? No, he's not here. Anyway, the teacher told the children, okay, so there will be a chemistry test. És akkor mondta a tanár a gyerekeknek, hogy lesz egy kémia dolgozat. Vagy Okay, how many of you loved chemistry tests in the school? Hányan voltatok, akik szerettétek a kémia dolgozatokat Okay, there are two chemists here, 3, okay, fantastic, very good, okay, a biologist, okay, fantastic. Vannak 3, még egy biológus. So the students ask, okay, but what will be the test about? És a diákok megkérdezték, hogy oké, de miből lesz a dolgozat? The teacher said, just don't worry, just come and you will see. Tanár megmondta, hogy ne aggódjatok, csak gyertek, és majd meglátjátok. Yeah, so you can imagine how shaky and nervous children were. Elképzelhetitek, hogy mennyire idegesek voltak a gyerekek, mennyire aggódtak. Maybe the parents also. Lehet, hogy még a szülők is. And then the test was yesterday. És tegnap volt a teszt, ez a dolgozat. Each and every child had a different test. És minden egyes gyereknek külön feladata volt. One test was the following. There was a empty paper with a circle on it. Az egyik feladat az volt, hogy volt egy üres papír, egy körrel. Write down everything that you know about chemistry that relates to this. És írj le mindent, amit kémiából tudsz, ami kapcsolódik ehhez. An empty paper with a circle on it. Üres papír egy körrel. There was another one. Volt egy másik.
tell me, based on your chemistry studies, how a puri is being fried. Mondd el a kémiai tanulmányaid alapján, hogy sül meg egy puri. I mean, that's practical study, isn't it? Ez gyakorlati tudomány, nem igaz? I mean, that's practical, even Krishna conscious, how you connect chemistry with Krishna consciousness. Ez gyakorlati, és még Krishna tudatos is, hogy kapcsolod a kémiát a Krishna tudathoz. So it's like it's really far out. De nagyon jó pofa vagy. I just really love them. Nekem nagyon tetszik. But at the same time, you know, acquiring good qualities, that's the most important thing. De ugyanakkor a jó tulajdonságok elsajátítása a legfontosabb And dolog. acquiring good qualities is the foundation of education. És a jó tulajdonságok elsajátítása az oktatás alapja. Because that will stay no matter where you go in life. Mert az veled marad akárhová is mész az életben. Just as that joke goes. Mint ahogy van ez a vicc. I was just driving and my daughter asked me, "Hey Daddy, tell me the three most important things that's necessary for life." Vezettem, és a lányom megkérdezte, hogy apa, mondd el a 3 legfontosabb dolgot, ami fontos, vagy ami szükséges az élethez. You know, I'm a practical person, so I just said, okay, air, water and food. És én praktikus személy vagyok, és akkor mondtam, hogy a levegő, a víz és az étel. So then she leaned towards me and said the following. És odahajolt hozzám, és azt mondta. So, calculation of the logarithmic curve is not included in that. Szóval a logaritmusos Görbe. görbének a kiszámítása az ebben nincs benne? No, it's not. Nem, az nincs. You will learn that when you need that sometime in your studies, if you will be whatever, a mathematician or whatever, a mathematician. Azt majd valamikor a tanulmányaid során megtanulod, hogyha matematikus akarsz lenni. But the most important thing is acquiring the qualities that's being written in the Bhagavad Gita and in the Śrīmad Bhagavatam. De a legfontosabb azoknak a tulajdonságoknak az elsajátítása, amikről a Bhagavad Gita és a Śrīmad Bhagavatam ír. So we cannot cheat Krishna. Szóval nem tudjuk becsapni Krishnát. We cannot cheat Nṛsimha Dev. Nem tudjuk becsapni Nṛsimha Devet. We cannot cheat Radheshyam. Nem tudjuk becsapni Rádhésyámot. We cannot make a show of our spiritual life. Nem tudunk egy show-t csinálni a lelki életünkből. For Krishna in our heart. A Krishna számára, aki a szívünkben van. We can make a show of our Krishna conscious practices for the outside world. A Krishna tudatos gyakorlatainkból csinálhatunk egy mutatványt a külvilág számára. But for Radheshyam, for Krishna, who is there in our heart, you cannot do that. De Rádhésyámnak, Krishnának, aki ott van a szívedben, ezt nem tudod megtenni. There are 3. Okay, I will tell it. There are 3 lives of a person. Egy embernek 3 élete van. The public life, private life and secret life. A nyilvános élete, a magánélete és a titkos élete. So that's where sadhu sangha comes in the picture. Szóval itt kerül be a képbe a sadhu sangha. That's when sadhu guru shastra comes in the picture. Itt van, ahol a sadhu guru shastra bekerül a képbe. So we can fake our good qualities when we are alone. Tehát, hogy így tudjuk, amikor egyedül vagyunk, we can fake. Akkor így... What's that in Hungarian? Meg tudjuk játszani. Meg tudjuk játszani a jó tulajdonságainkat, mikor egyedül vagyunk. When you're with others, you cannot fake it.
De amikor másokkal együtt vagy, akkor nem tudod megjátszani. You can fake it when you live your public life. Akkor meg tudod játszani, amikor a nyilvános életedet otthagyod. Ask your husband or ask your wife Kérdezd meg a feleséged vagy a férjed, if you can fake it in front of them. hogy előttük meg tudod-e játszani. So there are these qualities. Amanitvam, Adambitvam, Ahimsak, Shanti, Rājava, Acharya-upāsanam, Shauch. All of these qualities are there in the Bhagavad Gita, 13th chapter. A Bhagavad Gita 13. fejezetében ott vannak mindezek a tulajdonságok. So we have to acquire these qualities to be able to acquire knowledge. Ahhoz, hogy tudásra tudjunk szert tenni, ahhoz meg kell szereznünk ezeket a tulajdonságokat. And one of these qualities is patience. Ezeknek a tulajdonságoknak egyike a türelem. And when I was a brahmachari, I knew that I am a patient. És amikor brahmacsári voltam, akkor tudtam, hogy türelmes vagyok. I was the most patient. Én voltam a legtürelmesebb. Then I got married. Aztán megházasodtam. And I understood that patience wasn't patience what I thought it was. És akkor megértettem, hogy az a türelem, amiről azt hittem, hogy türelem, az nem volt türelem. So I understood that there's depth to that patience. De megértettem, hogy ennek a türelemnek van mélysége. And then I thought, okay, now I'm patient, like most patient in the world. És aztán azt gondoltam, hogy na jó, most már én vagyok a legtürelmesebb a világon. Then my children were born. És aztán megszülettek a gyerekeim. I understood that there are depths of that patience that I have never dreamed of. És aztán megértettem, hogy ennek a türelemnek vannak olyan mélységei, amiről álmodni sem mertem. So, sadhu sangha is key to spiritual life. Szóval a sadhu sangha az a kulcsa a lelki életnek. Because when you associate with others, that's when your good qualities will come up. Mert amikor másokkal társulsz, akkor jönnek elő a jó tulajdonságaid. That's when you will be able to chisel. Ez amikor így meg tudod csiszolni. That's when you chisel your qualities. Amikor csiszolod a tulajdonságaidat. When you're there with others who can tell you, who can point out what you did not do well. Amikor ott vagy másokkal, akik rá tudnak mutatni, hogy mit nem csináltál jól. So when the test comes, when like Prahlad Maharaj had several tests, but he never faltered. És akkor, amikor jön a próbatétel, mint hogy Prahlad Maharaj számos próbatétellel kellett, hogy szembenézzen, de soha nem ingott meg. So Prahlad Maharaj had serious tests. Szóval Prahlad Maharaj nagyon komoly próbatételekkel nézett szembe. Not like us, oh, the rice wasn't cooked. Nem úgy, mint mi, hogy nem volt rendesen megfőve a rizs. Or my spiritual master didn't smile at me. A lelki tanítómesterem nem mosolygott rám. Or whatever we can imagine. Vagy bármi, amit el tudunk képzelni. Those were more serious tests. Ezek komolyabb próbatételek So voltak. when those tests are coming, we should be ready. Szóval amikor jönnek ezek a tesztek, akkor kész kell, hogy legyünk. Smartavya satatam Vishnu vismartavyo najatuchit. Always remember Krishna and never forget him. Mindig emlékezz Krisnára, és soha ne felejtsd el őt. So these tests are coming. Szóval jönnek ezek a próbatételek. And we know that Guru, Shastra and Sadhu are important. És tudjuk, hogy a guru, szádu és sásztra az fontos. We know that Shastra is good, but we have to understand what's in it. Tudjuk, hogy jó a sásztra, de meg kell értenünk azt is, hogy mi van benne. We know that the Guru can explain what's in the Shastra. Tudjuk, hogy a guru el tudja magyarázni, hogy mi van a sásztrában. But we cannot always be with the Guru. De nem tudunk mindig a guruval lenni. With the sadhus is different. A szádukkal más a helyzet. That's where secret of spiritual life lies. Ott bújik meg a lelki élet titka. Community of devotees. A bakták közösségében. Community of devotees. A bakták közösségében. Community of devotees.
A bakták közösségében. Community of the devotees. A bakták There közösségében. is no other chance for us to advance in spiritual life other than community of the devotees. Nincs esélyünk máshogy fejlődni a lelki életben, mint a bakták közösségében. Because Shastra you can try to study and you should. Mert a sásztrát lehet próbálni tanulmányozni, és Your kell is. spiritual master will not always be there with you. A lelki tanítómestered nem lesz mindig ott veled, But the community of devotees will. de a bakták közössége az ott lesz. The question is, do you have those friends among those devotees who you can not only be public, but to be private or maybe secret? A kérdés az az, hogy megvannak-e azok a barátaid a bakták közösségében, akiknek nem csak a nyilvános arcodat tudod mutatni, hanem a magán életedet is, és esetleg még a titkosat is. So how deep can you go in those relationships? Milyen mélyre tudsz menni ezekben a kapcsolatokban? How well will you be able to open up to a trustworthy relationship? Mennyire tudsz megnyílni egy bizalmas kapcsolat felé? Can we develop trusted relationships with each other? Ki tudunk-e fejleszteni bizalmas kapcsolatokat egymással? We are not like Prahlad Maharaj that we will have such a deep trusted relationship with Nṛsimha Dev. Mi nem vagyunk olyanok, mint Prahlad Maharaj, hogy Nṛsimha Devvel lesz ilyen mély és bizalmas kapcsolatunk. We have to develop these trusted deep relationships with those who we grew up in the ashram with. Nekünk azokkal kell kialakítanunk ezeket a bizalmas kapcsolatokat, akikkel együtt nőttünk fel az ashramban. Yeah, so that's important. That's sadhu sangha. That's why the verse said, Lavamatra sadhu sangha sarva siddhi hoy. Every perfection will come from sadhu sangha. Ez a sadhu sangha, ezért mondja ez a vers, hogy minden tökéletesség fog jönni a sadhu sangából. So recently I had some interesting trips. Nemrégiben voltak érdekes utazásaim. I'm just looking at the organizers. A szervezőket nézem. I have 7 more minutes, or should I go more? 7 more minutes, that's what they say. Okay. 7 percem van. So I had 2 very interesting, 3 interesting visits recently. 2-3 vagy hát inkább 4 érdekes utazásom volt mostanában. I was in a parliament, in the Hungarian parliament, a couple of weeks ago with Madhupati Prabhu and Chaitanya Prabhu. Pár hete a magyar parlamentben voltam Madhupati Prabhuval és Chaitanya Prabhuval. There was a scientific conference honoring an amazing scientists. Egy tudományos konferencia volt, amit egy nagyon nagyszerű tudósnak a tiszteletére szerveztek. And after that, I was invited to that scientist's garden party. És aztán meghívtak ennek a tudósnak a kerti partijára. Only 30 of us were there. Ott csak 30-an voltunk. And we were just discussing all sorts of things. És mindenféle dolgokról beszélgettünk. All really high class, wonderful people. Mindannyian ilyen nagyon kifinomult, csodálatos emberek voltak. And we were talking about the glories of Krishna Valley also. És beszéltünk a Krishna völgyi baktákról is. And not the devotees, Krishna Valley. Krishna völgyről beszéltünk, nem a baktákról. And they really appreciated what we have done here in Krishna Valley. És nagyon értékelték, amit itt létrehoztunk Krishna völgyben. This is the power of following Srila Prabhupada word by word by Srila Shivaram Swami. És ez annak az ereje, hogy Srila Shivaram Swami szóról szóra követte Srila Prabhupádot. That's what we try to develop here in Krishna Valley. Ezt próbáljuk kifejleszteni itt Krishna völgyben. Nothing like it anywhere in the world. Nincs semmi ilyen sehol a világon. And then the second trip I had, that was to an eco gathering. És a második utazás, ez egy ilyen ökotalálkozóra volt.
Again, real high-class people, really wonderful people. Ott is ilyen nagyon nagyon jó emberek voltak. Not the general perception of the eco-communities like hippies and things like this. Real high-class people. Nem a öko-közösségeknek az általános, ahogy ki szoktak nézni, hogy ilyen hippik, meg ilyesmik, hanem igaz ilyen magas osztályú emberek. And there was a scientist who had a research done about how communities survive. És volt ott egy tudós, aki egy tanulmányt készített arról, hogy hogyan élnek túl közösségek. So, a very short recap of that ennek study. egy nagyon rövid összefoglalója ennek a tanulmánynak. 5 reasons why religious communities stay together opposed to non-religious ones. Ugye 5 ok, ami miatt a vallásos közösségek sokkal inkább együtt maradnak, mint a nem vallásosak. Because religion helps all those activities that supports the common interest. Mert a vallás az segíti mindazokat a tevékenységeket, amik támogatják a közös érdeket. Common goals, közös célok, common values, közös értékek, common norms. közös normák. The second is there are rituals in religious communities. Második, hogy vannak rituálék a vallásos közösségekben. It helps have a communal feeling. Ez segíti a közösségi érzést. It supports the norms. Ez támogatja a normákat. And it is an inseparable part of the worldview and spiritual practice. És elválaszthatatlan része a világképnek és a lelki gyakorlatnak. The third is there is a natural reward and punishment system. A harmadik, hogy van egy természetes jutalmazási és büntetési rendszer. The fourth is that the teachings are regularly spoken about and they enhance perseverance. A negyedik, hogy a tanításokról rendszeresen beszélnek, és ezek segítik a kitartást. And religious communities are convinced that conflicts even help the individual to grow. És a vallásos közösségek meg vannak róla győződve, hogy a konfliktusok azok még segítenek is az egyénnek a fejlődésben. And the fifth and the last one is és az ötödik és utolsó, they have a working lifestyle. Van egy működő életstílusuk. So when we have heard of these things, we understood, okay, well, Krishna Valley is like that. És amikor hallottuk ezeket a dolgokat, akkor gondoltuk, hogy jó, hát Krishna völgy az ilyen. Usually non-religious communities last for like 5-6 years and that's it, they will fall apart. Általában a nem vallásos közösségek azok 5-6 évig tartanak, és aztán szétesnek. Religious communities can last for hundreds of years. Vallásos közösségek több száz évig tudnak kitartani. So we have to develop, we have to live and we have to stay in communities. Fejlesztenünk kell, közösségekben kell élnünk, és abban maradnunk. And my last trip that I came back from on Wednesday, és az utolsó utam, amiből most tértem haza, that was to the Vatican. Ez a Vatikánban volt. I was there upon the invitation of the Vatican. A Vatikán hívott meg. There was an interreligious dialogue in between Christians or Catholics and Hindus. Egy vallásközi párbeszéd volt hinduk és katolikusok között. So I went there, I was there for 2 days. 2 napig voltam ott. Met really amazing scholars. Találkoztam nagyon fantasztikus tudósokkal. There were 25 religious leaders from both sides. 25 vallási vezető volt jelen mindkét oldalról. And scientists. És tudósok. So all together there were 50 of us. Összesen 50-en voltunk. And we were hosted in a place where the secretariat workers are staying of the Vatican. A titkárság. Tehát a Vatikán titkárságán láttak minket vendégül. So we stayed there, we ate there, we did everything there.
Ott volt a szállásunk, ott ettünk, mindent ott csináltunk. And the conference was okay, that was good. A konferencia az úgy rendben volt, egész jó volt. And then at the end, Wednesday morning, we had the opportunity to go to the general audience of the Pope. És aztán szerda reggel el tudtunk menni a pápának a fogadó órájára. There were 25,000 people. 25 000 ember volt ott. And we had a special place that was reserved for us. De volt egy elkülönített rész, amit nekünk foglaltak le. It took us 1.5 hours to get there. 1,5 óráig tartott oda eljutni. Because of security and all the other things. A biztonsági intézkedések és ilyesmik miatt. And then we were there. The Pope was just as far from me when he was giving the mass as like Rādhā Prabhu is there from me. So we were quite close. Elég közel voltunk a pápához, körülbelül annyira voltam a pápától, amikor misét tartottam, mint ahol Rādhā Prabhu ül. And then after the mass, we took group photos. És a mise után meg csoportképeket készítettünk. There were several groups, were standing, really organized, perfectly organized. Tökéletesen meg volt szervezve, különféle csoportokban álltunk. And then we were also there, so I was as close to the Pope as to Nṛsimha now. És akkor meg olyan közel álltam a pápához, mint Nṛsimha Devhez. So it was a really nice experience being there. Nagyon jó tapasztalat volt ott lenni. Community is key. A közösség a kulcs. For them also. Nekik is. For us also. Nekünk is. I could see how they interacted with each other during lunchtime and breakfast because we were eating with the whole secretariat who were there. Láttam, hogy hogyan viszonyulnak egymáshoz ebédkor, meg reggelikor is, mert a titkársággal együtt ettünk. So really far out, we have to develop these communities. Ez nagyon fantasztikus, ki kell fejlesztenünk ezeket a közösségeket, vagy fejlesztenünk kell őket. Because if we can do that we can have 100% assurance from Krishna that we will go back home, back to Godhead. Mert ha ezt megtesszük, akkor 100% biztosítékunk van Krishnától, hogy haza fogunk térni vissza Istenhez. Konteya pratijanehi name bhakta pranashyati. Krishna says, O son of Kunti, declare it boldly that my devotee never perishes. Krishna azt mondja, hogy ó Kunti fia, hirdesd bátran, az én hívem nem vészel soha. Aham tvam sarvapapebhyo mokshayishyami ma shuchaha. I shall deliver you from all sinful reactions. Megszabadítalak minden bűnös visszahatástól. Ma shuchaha. Do not fear. Ne félj. Thank you so much for being here today. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok ma. I wish you a wonderful Nṛsimha Caturdaśī festival. Én csodálatos Nṛsimha Caturdaśī fesztivált kívánok nektek. And tomorrow a wonderful Vyasa Puja of Śrī Nṛsimha Swami Maharaj. Holnapra pedig egy csodálatos Vyasa Puját Śrī Nṛsimha Swami Maharajjal. Jai Shri Lakshmi Nṛsimha Bhagavan ki. Jai. Shri Prahlad Maharaj ki. Jai. Srila Prabhupada ki. Jai. Jai Shri Rādhā Kṛṣṇa ki. Jai. Shri Rādhā Kṛṣṇa ki. Shri Rādhā Kṛṣṇa ki. Bolo Jai Jai Shri Radhe. Sham. Grantharaj Srimad Bhagavatam ki. Jai Nitai Gaur Premanande. Gaur Bhakta Vrinda ki jai.